Sziasztok, akkor lássuk, hogyan is készül ez a nagyon finom, tartalmas leves. Először is kell hozzá sertéslapocka, egy tál ilyen zöldség. Azért választottam ezt, mert hogy ugye ezt már így lehet kapni a boltokban, csupán annyi különbség, hogy most meg lett tisztítva. Van benne fehérrépa, sárgarépa, zeller, karalábé, hát egy ilyen kis nyomi hagymát tettek hozzá, ebből lehet nagyobbat választhatok, illetve egy kis káposzta, ami a bablevesben nem való, de most bele fogom rakni. Jó, hogyan is készül? Hát a különlegessége az, hogy most, mivel gyors, ízletes és finom levesről van szó, nem száraz babot, hanem konzervbabot használok. Igen, hát mondhatnátok, hogy hát de ehhez száraz bab kell, de viszont, hogyha megnézzük azt, hogyha a száraz babbal nagyon sok a meló, mert ugye hát be kell áztatni, meg sokáig kell főzni, és ma már az energia igen nagy pénz és kincs, úgyhogy ha kiszámoljuk, nagyjából egálban leszünk, és nem lesz rosszabb a minősége, hogyha így készítitek majd el. Jó, először is tegyünk egy edénybe körülbelül olyan fél deci olajat. És miért nem füstölszalonnával indítok? Na hát azért, mert ezzel is szeretnék egy kicsit spórolni. Viszont beviszem ezt a füstölt ízt egy kis borssal, méghozzá füstölt fekete bors. Ebből fogok beletenni egy ilyen mozsárba némi mennyiséget, nézzétek csak. És nagyon egyszerűen, nagyon gyorsan megörlöm. Így. Na nézzétek meg, hogy mennyire szépen meg lehet őrölni. Na, persze természetesen be lehet rakni borsölőbe is. Na a trükk ott van, hogy kijöjjön ez az igen erős, füstös és markáns ízvilág, hogy fölforrósítjuk ugye az olajat, és amikor már meleg, akkor beleszórjuk. Tehát nem a hagymával kezdünk, hanem a borssal. Így. Szép lassan elkezd kipirulni. Már most jó az illata. Na most ehhez adjuk hozzá aztán a hagymát, hogyha olyan csomagot választatok, amiben nagyobb maga a hagyma, akkor érdemesebb azt választani. Ez adja meg ugyanis a leves testét, tartalmasságát. Jó, ez is mehet most már hozzá. És a piruló hagyma a füstölt borssal együtt, hát az eszméletlen jó. Ami még tudja fokozni az élvezeteket, az a őrölt kömény mag. Ebből is egy jó csapott evőkanálnyit teszek majd bele. Így. Itt van. Amíg pirul a hagyma, hozom ugye a teáskanálnyi őrölt köménymagot, és ezt is ide rászórom. Így. Ilyenkor kell egyébként hozzáadni a babérlevelet is, hogy ez is egy picit meg tudjon pirulni. Nézzétek csak. Így. Most adok hozzá sót. Így, körülbelül most még csak így ennyi, de összesen kb. Egy evőkanál sóra lesz majd szükség, és hogyha ezt így kipirítjátok, nézzétek meg, már is egy ilyen illat felhő fog körbevenni titeket, illetve a konyhát, nagyon finom illata van. Na és akkor így kipipáltuk azt, hogy nem kell bele füstölt hús, vagy füstölt lé, hanem így a borssal már meg is van oldva. Jó, ilyenkor ezt követően jön hozzá a hús, ami már föl van kockázva, direkt olyat választottam, amivel szintén nincsen darabolás, így probléma, mert hogy össze van rakva, és hát ugye nézzétek meg, olyat érdemes venni, amivel van ez a kis fólia, illetve ilyen netszívó kendő, mert ezzel tud igazán frissen maradni a hús. Na, elpirítjuk, és hogy comb vagy lapocka, ugye ez sem mindegy, a combból ilyen száraz lesz a babletykó, a lapockából meg ilyen szaftos és nagyon ízletes. Jó? Tehát próbáljátok a comb helyett inkább a lapockát előnyben részesíteni. Jó. Na, amíg ez megvan és pirulgat, addig összedarabolom a zöldségeket. Amíg a zöldséget ugye vágjuk, azért néha kukkantsunk rá a húsra, hiszen hogyha ilyen jól szépen átpirul, akkor már kész van arra, hogy fölöntsük egy kis vízzel, körülbelül ugye 3 deci víz, ez mehet rá. Így. És most jön még egy trükk! A fedő, nem a fedő, hanem hogy ilyenkor szórjuk rá az egy evőkanál szárított petrezselyem zöldet. Most azért használok szárítottat, mert nincs itthon friss, de a szárított is lehet ugyanolyan jó, de akkor, hogyha megfelelő módon használjuk fel. Érdemes a főzés elején rászórni a szárított petrezselyemet, és úgy együtt párolni a hússal. Míg hogyha frisset használtok, azt inkább a végén tegyétek rá, vagy bele a levesbe. Na, akkor én darabolom tovább a zöldséget, és hogyha félpuha a hús, akkor mehet hozzá a zöldség.
Jó, hát körülbelül ugye 20 perc elteltével, hát így fogunk kinézni, hogy a hús már majdnem puha, és mondom, ha nem combot, hanem lapockát vásároltok, az tényleg hamarabb is megpuhul. Na, viszont följött a zsír a tetejére, ilyenkor kell rászólni a fűszerpaprikát, amiből csak egy ilyen kis kevéske mennyiséget használok. Így. Jó, az szépen ott eloldódik a zsírba, és akkor jöhet hozzá a zöldség. Mint azt láthattátok, ugye ebbe a zöldséges kombóba volt egy kis kellkáposzta levél is. Na most azt is összevágtam, annak az a titka, hogy amúgy nem tenném a bablevesben, nem fogom kidobni, másban nem tudom most elhasználni, és hogyha így nagyon apróra összevágjátok, és a végén belerakjátok, akkor egyébként tök jó benne. Jó? Na de, ezzel most jól összekavarom, így, és elkezdem jó erősen forralni. Körülbelül egy 5-10 percig. Tehát amikor már jól átrotyogta magát, na akkor jöhet a sűrítés. A sűrítéshez egy evőkanál lisztet fogok használni, és nagyon egyszerűen csak így elkezdem és rászórom. Nem kell pirítani, tehát nem fogom rántani, hanem csak így rászórom. Nem kell átszitálni, így higgyétek el, nem lesz csomós, csak ebben a fázisában kell rárakni. Paf! Így. Ezt követően pedig jöhet a bab. Jó, hát ugye konzerv babként ugye nincs olyan sok dolgotok vele, csak rászórjátok így a ételre, és egy ilyen mennyiséghez legalább 2 konzerv kell, de hogyha valaki esetleg 3-at használ, azzal sem rontja el. Csupán babosabb lesz. Jó. És ugye, ha megnézitek, ezeknél a konzerveknél, vagy modern konzerveknél a belső rész az egy ilyen műanyaggal van kibélelve. Figyelem, mert nem minden márkánál van ez a műanyag olyan műanyagból, amiből nem oldódik ki semmi, úgyhogy megbízható márkát választhatok. Jó. Ez csak egy kis közérdekű info. Na, és hogyha így elkevered most már a babot, ugye a zöldségeket és a lisztet, akkor kialakul egy nagyon sűrű ragu, amit már csak föl kell vízzel higítani ahhoz, hogy összerottyanjon, hiszen ilyenkor már a hús puha, és a babbal csak össze kell főnie, össze kell rottyania, és már is kész van a leves. A liszttől, amit pedig most hozzáadtunk, attól pedig egy kicsit sűrűbb lesz, tartalmasabb, és még inkább ennivaló. Ízesítés további része, jön hozzá most a maradék só, ugye összesen ugye egy kanálnyi só mennyiséget használtunk, ami még nagyon fontos, természetesen az, hogy picit csípjen egy kis paprikaszósz, ugye ez a zöld csilisromból. Hát most ki mennyire szereti a csípőset, én imádom, úgyhogy ebből egy jó nagy evőkanálnyi mennyiség is rámehet. Ha valaki akarja még turbózni, használhat természetesen piros szószból is. Jó, na megvan, akkor ilyenkor mondtam azt, hogy ugye hagyjuk a végére a káposztát, most rászórom a káposztát is, így, az. És jöhet a víz, mert hát ugye ezzel kell összefőzni, összerottyani. Na most annyi mennyiséget, ez körülbelül 1,5 liter lesz, annyit kell hozzáadni, hogyha így átkeveritek, akkor még egy kicsit maradjon fölötte egy kis víz. Így. Szóval ez az ilyen sűrű, tartalmas bableves lesz, nem az a híg lityi-lötyi. Úgyhogy ezzel körülbelül még így fedő alatt egy jó 15 percet kell közepes lángon főzni. Addig fogom, és a tojást, egész tojást összegyúrok annyi liszttel, amennyit felvesz, és ebből csinálok bele még egy kis levesbetétet. Akkor tehát jöjjön az utolsó, végső döfés a levesbe, mert hogy beleszaggatom ezt a kis, hát se nem galuska, se nem csipetke, ellenben egy igen lágy tészta, nézzétek, ami ugye ebből az egy tojásból és a 3 evőkanál lisztből lett. Sót direkt nem raktam bele, a leves egy picit sósabb, úgyhogy abból vegye föl. Egy kis víz, 2 kis teáskanál, és akkor mutatom a technikát, így szépen. Ilyen kis galuskákat. Egyébként ebből egy kemény gombócka lesz, de nem tudom, gyerekkoromban lehet, hogy megszoktam ezt, anyám mindig tett bele ilyet, és én nagyon megszerettem. Próbáljátok ki, mert olyan, mintha egy ilyen erősebb tésztát raknátok bele, tehát jó enni, fogravaló, ahogy az olasz mondaná, de nem úgy, ahogy ők értik, hanem ahogy én, hogy jó el lehet rágni. Jó, ennek a főzés ideje egyébként még legalább egy jó 8-12 perc, úgyhogy addig összeáll a leves is, mint azt láthatjátok, hogy nagyon szépen bugyog.
ezen a közepes lángon, összeérnek az ízek, és akkor nincs más dolog, mint hogy tálaljuk. Természetesen, aki szereti a tejfölt és eheti is, az még egy kis tejföllel tuningolja meg. És akkor tadám! Itt van, némi forralás után elkészült a tartalmas bableves. Nézzétek, hát úgy úsznak a vízen, akár a hattyúk, mármint a bablevesben ezek a kis betétek, mert hogy így jó bedagadtak, és hát ott van, ez tartalmas, na ez leves, gyerekek. Tálalásnál ugye ügyeljetek arra, hogy tegyetek bele tejfölt, mert én ugye bár 5 evőkanál tejfölt írtam, ezt hozzá tudjátok adni még így, amikor így a galuska már bele főtt, de külön a tetejére is tudtok rakni, ki hogy szereti. Természetesen, hogyha azt akarjátok, hogy mondjuk másnap, harmadnap is fogyasztható legyen a leves, mert egyébként ez pont tartalmas olyan kaja, amit simán eláll 2-3 napig hűtőben, és ha nem tesztek hozzá tejfölt, akkor még biztosabbra tudtok menni. Na de hát most ki ne enne meg így egy ilyen levest, még akár másnap vagy harmadnap is, már csak azért is, mert a bablevesre is igaz az, hogy bizony másnap még finomabb, hogyha áll egy kicsit. És akkor ugye én nem bírom ki, tehát még ez kis friss, hegyes, erős paprikát is szelek rá, hogy azért így legyen így. Na, és akkor hát én sem bírom ki, meg kell kóstoljam, milyen lett a végeredmény. Na nézzük. Hát ilyenkor még atomforró, de... Ez az. Na, ez egy olyan téli leves, amilyen borús időszakokra, meg nagy nyári estékre is kiválóan alkalmas. Próbáljátok ki. Sziasztok!